Na szóval folytatjuk, úgyhogy... Nekem nem áll meg a felvétel, de Petinek megállt. Na szóval... Nem Szóval baj. megkeressük azt a szépen régi mob farmot, amit én nagyon kifejezetten hallok, és nem azért, mert valamilyen olyasmi alkalmazás. Követsz engemet? Yeah. Akkor a Gravert utáljuk, hogy egy kicsikét másfele megyünk. És halad ezt a jó kis... Nekem zúg a telefonom. Ez van. Jaj, ezt nem akartam. Van nálam fákja, kell. Gabi, állj meg! Állj meg! Azt találgassunk, hogy azok mik lehetnek. Hát ez szerintem zombi. Ó, megtaláltam. Hagyném meg őket. Jelenleg még csak a kőzedet találtam meg, hogy ezt nem bírottuk lejjel. Ez most mi volt? Hadd nézzem. Ha pont a sarkát találtuk meg. Akkor egy ide, így, és akkor benne. De. Szóval van egy vasás. Ez meg nem. Minden öld meg őket. Ne szórakozz. Várjál? És így neked usok, oké. De várjál Te már. meg onnan üld. Kiütöttem neked is egy lyukat. Most megütöttelek? Nem tudsz. De valamiért nem esek le. Ja? Ja. Mi volt? Csapatmunkra kérem szépen. Várjál, én küldtem a szónyát. Én nem tudom. Nem szól. De szerintem ki kéne büfölni. Én küldtem. Nem, odaraksz egy fákját, azt nem spawnolod egy se. Oké, kész. Nem tudod, mit? Ott van melletted 2 zombi. Hogy old meg. De az meghalok! Kösz! Kösz! 2 zombi. Nem tudtad, hogy meghalok? Ezt te tudtam. Új, én is haldoklok. Be, megnyitottam a chestet. A fenébe. Szóval most keresem. Ezt keresem. Hát te hívád, nem az én. Hogy lehet elfelejteni, öcsém? Ne keresd a földön, mert betemettünk. Amiben valószínűleg nincsen. Lehet megtalálni. Igen. Jelenleg túl sok, úgyhogy én oda nem akarok elmenni. Itt van szép lúg. Kilapom a kenyeret. Az jó kis kaja, az többit tudom neki. Vegyed ki. Nem. Istenem, mondom, vedd ki, nekem nem kell. Egyébként csak a normál kell. Én azzal is meg vagyok. Vegyed már ki. Akkor Egy dolgot vettem el. most komoly, hogy jó kell. Ennek olyan ez a hangja van, mint Tereza Fidalgónak. Most pedig vissza... Elvetted? Nem. Most vissza kell jutnunk a Vedd el. Vissza kell jutnunk a kemencéhez. Ne. Nem akartam nézni, mi van előtte. Nyugodtan, csak éppen kell fa. Nála nekem meg fákja. Épp ez az, hogy a fákjához kell fa. A fát pedig ide raktam. Rekided meg, ez egy kis szent is. Szóval szénnek egy kis fa. Mit kezdjek én vele? Csinálj fákját. Ja, el is felejtettem.
a crafting receptet? Vagy mi? De mindegy. Akkor Lekaptalom az összeset. Mert ide lentre nem kell más. igazából csak 200 adtam. Jó, Meg nálam van- meg van 34. Akkor adhatsz nekem is egy kis fákját. Szerintem abból kijött egy stack, nem? Még maradt 20. És tök fura, hogy a barkácsoszónak is olyan hangja van, mint a normál fának. Van 2 stack. Meg még 8. Adj egy tuckot. Meg a 8-at is odaadom. Oké. Oké, mehetünk vissza. Vagyis megyek, mert te nem jössz. Én jövök. Nem vagyok fél, megnézzünk több világot. Annak karafóbiáttal beszéljen, hogy voltam ott. Előbb is miattad haltam meg. Jó van, én felejtettem, hogy te laggolsz. Hát egy kicsit. Csak egy kicsit, ja. Állj most. Igen, itt van a lyuk, amit csináltam. És kifejezetten jó veszem el sok lyukot, amit találtam. Ízletes van. Szerintem elég közel. Te ez a Fidalgo itt van, gyere! Jó, hogy ők ott vannak bent. Viszont tudok csinálni egy fát. Gyere, Peti. Még a fejeszteni? Yeah, kiteszem. Egy jó kifát. Egy zombie villager. Igazából egy aranyalmával és egy pár hízapósonnál meg lehet menni, igaz? Tudod, mikor mentem meg? De mi? Hát lehet. Áú! Harap. Anyádat! Ja, meg kilőtt. Hoppá. Jó, ez a töltés. Oké. Mindenki meghalt. És itt van vas. Egy Meg 9-9-es menj arrébb. Elállít. helyiségbe, egy 3x3-as helyiségben voltak a zombik. Ami tele van vassal. Is ez a része. Nem már ezt ki? Kérem, Nem, téd. kérem, fűtsetek. Oké, lehet. Mennyi alapult van ez? Milyen? Jaj. De ide? Oké, ide biztosan le akarok jönni, de... Hát na. Nagyon. Azt a Jövök. Ti. Te pedig onnan beestem valahová. Peti, ennyi HP-d van? Sok. Nézd nekem. Mennyi van? Oké, most akkor ennyit kell. Nagyon finom az, amitől különböző effekteket kapok. Igazából... Jó, ne gyere le, mert nincs lent semmi. Én felmegyek. HP, jelenleg. Másik kettő is, úgyhogy nem villog. Én még épp, hogy nem éhezem amúgy. Amúgy nem az, hogy nem éhezem, hanem nem feljebb megyünk amúgy. Viszont én egy kicsit kasadványom. Meg azért kell, nincs teljes vasszettünk. Nem is lesz, mert a téd lesz. De, lesz, neked is raktolok. Nekem nem kell. Mindegy. Majd én megleszek. Ne legyél ideket. Élünk túl. Miért? Láttam, hogy egyikben szilver moly van. Ennyi. Vinci.
Egyetlen egy blokkos víz van. Egyetlen ilyen lehet egy bányában, és ezt én megtaláltam. Úgyhogy tökéletes. Az volt, hogy így olyan értéke, mint egy éváltak. Sajnos. Szerintem nem erre voltunk. Van egy olyan érzésem. Fű. Épp azért mondom. Megbányáztatnak vas. Még a szomszédban egy zombi. Vagy nem tudom. Megfelelhetően is vannak itt úszható, vannak a testvízből is. De ez egy zombi. Problém. Hol vagy? Ez egy kurva nagy terem. Szerintem is. Szép meglátás. Nem. A font is nézd, mert ott is lehet bármi. Úristen, aztán szép, hogy ott találtuk. Ne. Hú, hogy szépen, felé ne, rossz után. Oké, elég. Úgy akartam nem. Nekem nem. De valami csak azért, hogy konkrétan egy ideje már csak 3,5 HP-n vagyok, hanem azért is, hogy folyamatosan égetek. Mert te már rohadt húst teszel. Nálam van egy baliús. De pedig van kenyércske, összeszkodjon el, ami nem annyira értékes. Szerintem csináljunk egy kemencét. Tényleg, most ott hagytuk. Van nálam fa. Nálam is. De... Én mindjárt megíteszek egyet. Akkor megcsináljam a kemencédet? Ez az is, ez nem adott éhezést. Szuper, akkor most teljesen tele vannak olyan csíkom. De megint le fog menni, hogy töltenem kell az életemet. Oké, csináltam crafting table-t. Még mennyi a szenekkel. A kemencéhez van 9. Nekem meg 64. Kraterem már megint rakott egy redstone-t. Én minden abban, hogy ki tudjam sütni. És ez a tiéd lesz, szóval vedd ki. Hallod? Oké. De akkor ja, bárányhús. Neked csináltam. Én ezért cserébe adok neked ezt. Ami a kemence mögé esett. Kenyér? Aha. Köszönöm, a hús az neked jó lesz. Nehogy nekem beteg legyél. Nem, még kényet adtam neked. Tudom. Tessék, nekem van róla húsom. Nekem is van. Nekem, ja, én most ezzel fogom még így beszélni. Oh, double luck. Szerintem kihasznál szerintem, hogy ne égjen el. Akkor is elég. Igen, kiégetem a vasamat. De nyugodtan csinálsz belőle akármit. Jó, tettem még be. Oké. Addig nézzünk fixét. Például Én nekem ezt csinálok magamnak egy kulcsát. Nekem van még egy vas. Van botod? Van. Jó. De ha nincs, tudok adni. Szerintem nekünk a bányázat adunk amúgy. Jelenleg. Na, úgy érzem, hogy egy ideig előtt volt csak semmire. Milyen bányát találtam már? Ilyen nagy. Most a bénesakokat szépen kidobálom. Tudnék csinálni ilyet. Csak értelmetlenség még, hogy nincsen. Nyilván. Ja. Ötös szintű lettem, jó hely? De ezt mindegyiket úgy raktam le, hogy pontosan oda kelljen legközelebb is mennem. Ja. Nem kell ezt te sem, meg te sem. Akkor itt megcsinálom az inventorimat, csak úgy a lehető legtöbbnek kell játszom a helyem. Na vedd fel, amiket kidobálok. Ja, nem vagyok éhes. Tényleg, most már nem éhezek. Rá kellett jönni. Vas. Csináltam 4 darab külcsákányt.
Ha kell, akkor csak szólj. Mert a vasságot azért nem olyan jó koptatni. Jelenleg. Bár végül is már lassan annyi vasunk van, de jó, csak még így teljes vasszettünk. Úgyhogy nem jó. Oké, én elrendeztem az inventorimat, nagyon kevés dolog van az enyémben. Ez enyém tele van. Majdnem. Figyeld az enyém. Wow. Magamnál hagytam magamat. Nekem csak az a kajám van, vagyis 2. Én csak 2 rohadt húsom van. Szárnyak ki meg. Nem kell, nem, ugye És gyár. annyi zombival fogunk itt használni. Minek az? Eddig tervezünk még lent maradni. Tudom, de lassan már már felmehetnénk egy házat csinálni. Miből? Kőből? No. Végülis úgy is lehet szép házakat csinálni. Lehet, hogy ezt ki kéne írni. Most egy kicsit feljebb nézelődök. Oké. Engem hagyd lent. Gyorsan szétnézek. Ja. Jó lenne tudni, hogy kb. Milyen blokkmagasságban vagyunk. És én most a lehető legmélyebb pontján ennek a bányának beállok, aztán pedig elkezdek lefele áskalódni. Ja, kb. Itt. Kiesem a szenet, az is fontos. Aj, meg összefutottam Grave bácsival. Aztán. Érted, olvassák el? Nem, a kő. Mindig várjál. az volt meg. Peti, várj, jövök. Futok. Figyelj. Csináltam 4 darab kőcsákányt, 2-t kapott. Beadottam mögéd. Ott van a szénnél. Egyből a kezébe vette a karaktered. Touchdown. Az a karaktered egyből a kezébe vette a csákányt. Nem is gondolkozott ezen. Oké, nem érdekel, nem akarom megnézni. Kapom az érzést, hogy ez még ez live-ot. Ugye ezzel mindjárt elegyeztek. Szerintem ezen a bányarészen voltunk eddig a legtöbben. Felvettem az összes cuccot, amit eldobtam. Szóval visszadobom. Jó, szóval ez sok-sok ilyen... És visszaveszi, bazd meg. Ugye ezzel ma megint tele lesz az inventorim. Földdel és kővel. Oké. A bedrockot. De megkeresem. Hogy szerinted magát a bányarészt felbúztoljam a videóba? De igazából csak ez van. Mi? A videóban felgyorsítsam-e azt, hogy éppenséggel bányászok. Zoom. Szerintem nem fogják hallani, hogy miket mondunk, és lehet, hogy valami fontosabbat mondanék. Szólj, hogy keserítjük. Szerintem én elindulok. Hova? Utána. Nem. És igazán a bedrock. Oké, bedrock is megvan. Készített, várja. Hát ha, összejön. Lehet az eső? Nem. Állíts vissza hátra. Nem ejtettem sehova. A nehézséget. Oké. Ja, itt. Tudom, megyek vissza le. Jelenleg éppen az Én meg megölöm azt a kurvát. Jelenleg én az alapkőni áskalódok.
Reméljük, hogy házgamerek vagyunk. Még ízni se. Mi? Hárma játszom, nem? Jó. A más. Azt, hogy meghalsz, mert lagos, ez egy másik témakör. Én nagyon szoktam meghalni, meg kicsi zombik nem maradok le, vagy skeletomok. Meg creeperök. Biztos, hogy én... Itt van? Kiszpónolni is tudod? El tud tudni egy varázslövés öltésre. Okay. Nem jössz? Itt bányászok, majdnem eltörött köcsök van. Jó, oké, akkor egyedül megyek. Jövök, utána azt, hogyha szeretnéd. Nem azt kértem, hogy utána, hanem csak te is gyere. Egyedül szerintem nagyon rossz. Hol vagy? Úgyse fogsz feljönni. Creeper! Nem, zombi falusi. Zombi főső, zombi nem van. Valamiért. Akad! Yeah. I am not good PvP. Okay. I need to eat something. Azért most nem adta be. Valami futás közben azért be. Ha próbál futni, akkor megadja az éjséget. Ha Google-ba eszem, akkor pedig nem. Oké. Okay. De mint eddig, ahogyan Google-ba ettem, nem nagyon adta be. Hello. Egyetlen lyukat megtaláltam, Peti. Amit szerintem nem te ástam. Szerintem, hogy olvakodjunk. Egy falu! Egy baszott! Miért? Nem finom. Halott. Szerintem én megállok és legugorok, akkor nem fog nagyon... Adott puskaport majd ezt is viszont hangod. Mert téged jobban eltalál, mert rád dobta, én meg csak közel voltam, hogy azért téged Lehet meg fog halni, de kurvára! Nem fogsz meghalni, fél HP-nál megáll a mérgezés. Oké, ez most nem jött össze. Nincs egy mob se közelben. Egyetlen egy mob sincsen a közelben. Szeretnél gyors élettöltés, meg ezt odaadom neked. Vagy nem? Mindig nem etted meg? Nem már. Szeretem, ha megennéd. Nem kell. Nincs az a halaszolója nálam. Vissza fogom adni. De nem már. Nekem meg nem kell. Nekem se. Sose fog ez nekünk kelleni, ezért megeszem. Nagyon nem. Nem merem megenni. Túl OP ahhoz, hogy én ezt megegyem. Túl. Jó. Csak te vagy elég OP hozzá. De... Kérdezzek, hogy mi világít, de aztán rákeltem a fákját, és itt nincs semmi konkrétusek van. Nem tudom, miért raktam oda egy fákját, igazából bepároltam. Menjünk el a másik irányba. Halló? Nem. Jó. Kb. 10 tudok még kiütni a csákányomban, ezt hiszed. Igazából már csak hívják. Tehát egy kérdésem? Igen. Hogy a francba megyünk vissza? Jump. Vannak alattak zombik. Nincsen. Hoppá, most kaptam meg a sebződés is, de az alagút végén, amit ott szenvedtem a rágulásnál. Oké. Fel vagy le? Le. Le. Au. Ugye ezt én szenvedtem el. Szerintem szedjük fel a kemencéket, és akkor húzzunk innen a vérbe, mert ez így kicsit... Nem, ez itt baj. Hol a másik kemen? Felszedtem mindegyiket. De a másik helyen. Mi a másik helyen? Ahol volt, ahol eltévedtünk. Nem most visszatottunk ott, ahol volt ez a láva folyam. Mi van? Most én ezt nagyon nem értem, hogy mi van. Nincs. Lehet, hogy meg kellett volna jelölnem egy chestet.
Most megpróbálom megkösni, jó? De annét engemet is túlságosan is érdekel, hogy hol van. Nem itt van, akkor ez egy jó kör volt. Várjunk, abban mi is volt? Szerintem kis vas, 18 darab vas. Az fáj. Most az a 18 darab vason nem fog múlni semmi, szerintem rohanjunk fel. Nálam 22 van. Jó van, gyere. Nálam meg 2. De nekem nagyon kevés sok, mert neked is. Nekünk kevés sok is, nem? 18. De igazából csak annyi volt a wiki de volt benne, szerintem 26, hogy emlékszem. Jaj, te nagy jöttem! Nézd meg, nem tessél! Lapissal próbálom megölni. De rám állj! Oké. Az ogápőnek megküzdöm. Nem arra van? Legalább nagy jöttem. Megvan. Ez nem az. Megvan minden. Megtaláltad a két legjobb tájékozódó labirintus ever motherfucker. Lassan. Oké, megvan mindegyik. Felszedem aztán húzzunk. Hol Jó? jutott fel előtt? Nem tudom, hogy hol. Csak maradj ott. Na jó, menjünk. Jó, felszedtem mindent, a barkácsasztalt is mehetünk. Nézlek, még itt maradtam ebben a nagy helyiségben. Ja, hogy ja. Itt végére. Szóval megvan a kement is, meg a benne lévő vas. Igen. A barkácsasztat ez... Nem arra kell menni, erre. Tudom, megkérdezem, hogy a barkácsasztat is elhozta. Igen. Okay. Lassan igazán neki lakhatnánk fent egy háznak. Többet soha nem jövök le ide. Jó, azért muszáj lejönni. No, én szerintem egy gyors utat választok fölfele. Ez úgy kicsit csak jó. Szerintem én is meghalok a lávába. Vedd lesz armorodat, koptatja. Várj meg, együtt akarok veled úszni a lávába. Szerintem nem, mert még a végén egy kicsit túlságos, hogy ilyenek vannak nevezni. Jó, akkor elsőnek te mész le, és utána meg én, jó? Én elbújtam. Engemet is sose fogsz megtalálni. Pancsikáltam egyet. Ez forró lesz, én úgy érzem. Au. Oké. Pont este. Szerintem én fent maradok. Ouch! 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 Szerintem én visszaveszem az armorom. Én is. Ezt a bűvös aranyam... Most komolyan? Engem megkérdeztek, hogy illetnek kiszemelni? Hát Én az fent maradtam a fán. Én is fent voltam, csak lelökött. Nehézen az játék, de még sincsen egyetlen egy armoros ember se. Viszont te nekem, te Mr. Skeleton kell lesz, mivel neked te dobsz íjat. Akár nyilat is. Igazából annyi fontosabb, de ne foglalkozz vele. Már igazán kell nekünk egy enchanting table. És nekem igazán 12-es szintű vagyok. Én fele. 6. Mégis én többször szedtem ki a kemencéből az érceket. Peti két béké lehet hagyni, az épp barátság. Nem szabad bántani. Megvettem a hármat. Ó, van egy villan. De most nem még Én elkezdek építeni egy szarházat, mert nem tudok szépen építeni. Oké, köszönöm. Szép, köszönöm. Én most csak addig csinálom. Én most PvP-zek addig, ameddig a kardom el nem kopik. amúgy csak mondani akarom. Creeper, oh yeah. Nem jó. Igazából nagyon nem jó. Nem, az a nyíl, az kell nekem.
Elrobbant után egyetlen életem robotot. Jó, szerintem én szedek fát, és akkor elkezdem építeni az ideiglenes házunkat. Csináljunk inkább egy faházat? Itt egy fennlévő házat. Sőt, erre már meg is van tökéletes ötletem, hogy hova. Ide ebbe szép fába. Én akartam házat építeni, de akkor... De csak azt mondtam, hogy ott jó lenne. Mondom, csináljad. Hallod? Mi nem érthető azon, hogy csináld? Minden érthető, nem akarom azt, hogy úgy érezted, de így semmi dolgod. Hát pedig nincsen. Van. Megadod azt a munkát, hogy így fába. Mi Csak volt ott a eladtam, hogy főnököm? hova. Nem, megkezdtek arra építeni. Nem kértél meg. Akkor kérlek szépen, Peti. Erre a 2 székes házra építesz magunknak egy szép nagy házikót. Mire? Itt van 2 nagy fa. Szeretnék, hogyha elépítenék egy házat. Nagyon szép lenne szerintem. Jó. Szerintem te szépen tudsz csinálni. Előtte ezt a kicsit, ami itt van is. Utunkba el kiütöm. Szerintem kell hozzá. Hát igen, majd azt én megcsinálom, hogy hova kell. Jó? Te meg szedjél majd fát hozzá. Meg majd kraftolja egy kicsit. Én is szedek hozzá egy kicsit. Eltört a baltám. Amúgy meglepetésként ezt mondom, hogy ez a kis fa is nagy fa volt. Igazából. Azt én értettem el. Akkor nem tudom, de se van. Azért a lombját nem kéne eltenni. Kérlek egy barkát. Barkát adtál de 26 dollár lesz. Egy aranyom van fel? Nem kell amúgy semmi. Van 5 kemencém. Mi kemencét is kérek, igen? Unatkozzon, megenném az aranyalmát, de nem fogom. Oké. Parancsolj. Oké. Várjunk. Ja, igen, szeretem. Csinálok magamnak kőboltát. Ups. Nem baj. Miért kell neked olyan? Szóval a másik háthoz a lomb. Nem. Ez a 2 nagy fa lesz, az a 2 szép lesz kialakítva. Oké, szóval még a rejtékházat sem csináljuk meg, oké? De megfogjuk. Nem, csak azt mondtad, hogy abba fogunk lakni. Ja, biztos. Azt mondtam, hogy ideiglenes ház. De így. Igen, ideig. De azért megcsináljuk szépen. Meg lesz hozzá elegendő lenni a másikhoz. Jelenleg se gyémántunk, se könnyű. Se oxigén. Az volt. Ha van ilyen, lehet, hogy hosszabb ideig ez lesz a házat. Úgy értelmeztem. De mi szeretném egy pár levet? Meg is van, hogyan fogom elkészíteni. Elég szép lesz szerintem. Nekem is nagy ötletem, de én meg kíváncsi vagyok, hogy te így tudsz alkotni. Én sokkal felabbat csinálok, mint te. Arra készülve. Igen, csak általában összefogok egy házat, és abban belerakom a chesteket, ez kész. Túlélés, legalább. Lerakom be. Csak egy, figyeld. Csak egy házat, nem érdekel, hogy miből. Fal. Még egy kis fal. Ugye ez nem az a fa? Nem. De. Ez az a fa, nem? Ez az. Nem szépen, ez az. Amit kiütöttem most? Aha. Akkor azt hiszem, nézd. Thanks.
a szép kis házikon. Na igen, baltát akartam csinálni. Mindegy, itt a szép házikó, és akkor oda be így elfizék. Ja, hogy is hívják, csesztek, ja. Akkor tessék, Gabi unháza forever. Hova tűnt a sok valami? Nekem is van kb. Több, mint 2 stack. Én eldobáltam azokat a köveket, egy Én köveket is. magamnál hagytam, azt Én is elloptam legalább 2 stacket. csinálok 2 kőből. Azt, amit roppant a lábam. Szaladtad? Nem, Gabi süket vagyok. Oké. Ezzel nem kell foglalkozni, úgyis meg fogom vágni, ezt a fele se lesz, amúgy de lesz. Ugye milyen szép házikot csináltam ide? Ide le fogom rakni mindent. Oké. Kell neked olló? Izét csináljál, létrát, mert elkezdem a házat. Jó? Jó, tudom, jó sok pot kell hozzá. Megnézem a crafting recipet. Nem, biztos, hogy nem így kell rajzolni. Tudok adni, hadd létrát. Jó lesz? Csak dobd ide. Jelenleg. Várj, tudok még adni sticket. Jó? Inkább bőven van fan. Ide dobtad már? Azok olyan kell trapdoor csinálni. De van egy mindig. Megvan. Pont 2 kell. Minek kell neked trapdoor? Gondolom a 2 különböző fan, 2 különböző feljárat. Ugyanaz a ház, csak 2 helyen lehet menni. De minek kell hozzá trapdoor? Hát nem menjünk be oldalon egy morsra. Jó, hogy a tetejére? Aha. Ja. Na Petikém, kapsz tőlem sok-sok alapanyagot. Először is 24 darab létra, 2 trapdoor, 56-64 darab fa, ami 100 ami 120-nak felel meg. A falevelek kiszedéséhez 2 darab metszőolló. De minek nekem? Ja. Jó. És akkor ennyi. Csak szólok, hogy az egyik sebződött, azzal nem kell foglalkozni. Jó, akkor ezeket a tölgyfedezkeket elrakjuk. Na és egy kérdés. Kézbe. Tudsz adni nekem szenet? A C. 56. Az ennyi nem kellett volna, de azért nagyon szeretném. Szóval itt akkor. Mennyi az idő? 17:47 és hívnak. Jó, amíg Gabi vág, én addig folytatom. Szerintem én is kivágom ezt a beszélgetést. Én is ezt a nagyon hosszú maratot, amit konkrétan már fel is live-olhattam volna. Csak nem tudsz live-olni. De amúgy a Mobizennel lehet live-olni. Most van egy ilyen beta alkalmazása. Igen, én már próbáltam, és nekem nem működik. Majd én azt megoldottam. Tényleg, neked van oldod. De még így csinálod, hogy akkor nehezebb öntöz ki a felette lévő fadarabot. És kire bíztad, hogy építse? De hát, csak nézlek. De igazából nem szólok bele. Van neked is dolgod, nem? De én csinálok olyasmit, amit tudok csinálni. Megéri. Csak egy szeknyi ízé kéne. Vas. Akkor meg is érni ezeket most. Ilyeneket most csináltam. Hát figyelj, én ide beállok. Azért nem hogy lesz annyi szenünk, hogy ezt megcsináljuk. Segítsek a fákítésébe, vagy adok az egyedésén, addig menjek el bányászni. Azt tudás, hogy menj a bányászni, inkább vágj a fát. Azt szerintem hasznosabb lenne. Én most viszont egy kicsit kitisztítom az inventorimat, ami kb. Úgy nem kell jelenleg. Bár ezt talán kell, meg ez is kell. De ami úgy nem kell, azt itt hagyom.
Mint például ez, meg mondjuk ez, meg mondjuk most jelenleg ez, meg ez, meg ez, meg ez, meg ez, meg ez, meg ez, és csak nagyon jó itemek magamnak. Ja. Oh my god. Peti. Igen, tessék. És vagy meglőlek, vagy nem lőlek meg. Nem is foglak meglőni. Ha megölnék, könnyű nyálok. Ha a dollóval könnyebb kiütni az izét. Mit? Hát a tére gondolok? Még nem szól bele. Most nem látom. Nem azt mondtam, hogy nyisd ki. Ja. Nem hallok belé, hogy a kóra kezdődik a fűtés. Szerintem sikerült. Üssükettem. Kész. Szerintem jobb is, hogy nem is. Elraktam egy. Sikerült! De gyere vissza. Elraktam egy litrát. Ki se lehet nyitni. Ahogy leálltam a trapdoorra, egy trapdoor. Nem akarod azt, hogy egyiket kicsit, a másikat pedig. Oké, fent vagyok a fönn. Csinálok valami szuper értelmes dolgot. Ja nem. Ide konkrétan el sem fog férni a ház. Attól függ, hogy na mindegy, nem szólok bele. Lol. Okay. És eszét ide berakom, azt kisütök még 6. Ezt most hogy a francba fogom megcsinálni? Na jó, oké. Egy csomó lombot. Nekem nem kell lomb. Van. Még egy vas, ez az tökéletes. Szia, Gabi! Jaj, maradunk jelenleg van. Igaz, sokat nem van. Hát akkor most legyen teljes armorunk, barátom. Igen, értelmi dolgokra pazarolom a vasat. Igazából ez kifejezetten értelmes. Oké, azt hittem beledobtam. De Peti. Tippő. Ugyanilyen szípöz. Ez az így. Azt mondja, a másik kezemben pedig van egy nyíl. Segítség. De nem fogok vele meglőni, hogy akkor kopik az íjam. És elveszítem azt az egyetlen egy nyílamat. Aztán... És az nem lenne neked baj, hogy én megsebződök? De szép elég baj. Azt mondja. A fenébe. Dupla vagy semmi nem jött össze. Dupla védelem. Igazán lemehetnék karakterre, be kell nyitni az ajtót. Tökéletes. Nem kell ezzel foglalkozni. Itt vagyok az erdőben, és szépen beszívok. És szép füvecskék vannak itt, szép sű. Az csak ilyen nagyon gagyi ház lesz. Oké. Mert végtére is ideiglenes. Nem kell. Watermaker. Itt tartok akkor, hogy ezt most tényleg szépen kiveszem.
Végül semmi, csak elszűnik az EU recordernek az ikadja, és nem tudom, hogy felveszi így a hangot. De szerintem jár úgy, hogy egyszer nem nagyon kell félni. Most szépen telegrágtok. A szép pillanatbeszélőköt nem szoktam beszippantani semmit. Nyugalom, jól vagyok, csak képességgel virágozok. Virágozok, oké. Sopok fát. Meg kéne nekem. Vas, vagy fa, vagy mit tudom én. Mit dobtam? Pont a fát. Egyértelmű, hogy a fát mit dobnom. Készen van a ház alapja. Na hát ez remek. És nagyon gagyi lett. Nem, remélem. Nem. Na, kell egy ilyen, mit úgy hívnak, hogy vas. Még egy ilyen vas. Oda leraktam véletlenül le. Kell nekem Anyádat Minecraft, anyádat. meg kell nekem még fa. A fából csinálok. Én rendezem be? Fátot. A bádból csinálok még ilyet. És ilyenből pedig Kérdeztem valamit. Szeretnéd, vagy nem szeretnéd? Berendezhetem. Na Peti, van még egy giftem számodra. Na megint? Mert hát ez olyan hosszú, hogy már... Na én elindítottam. Miközben beszélgettem. Come on, I am rip. I am dead now. Onnan direkt kerülként Raptor? Igen. Oké. Csak kérdeztem. Nem. Gyere már gyorsan le. Elkezdem. Lesz valamit adni. Mit dobtál? Jössz egy dolog. Jump! Bár ezt így ezt talán nem kell volna bekozni. Álljunk. Így történt, Peti, kiütetted magad ezt a blokkot, vagy egész hátra sétáltál? Hátra sétáltam. Mit adtál nekem? Semmit. Nem. Aranyat? Nem. Mellette van egy ilyen jobbra, de se van. Oké. Oké. Jönnek nekem. Not PvP Master. De tudod használni, magamnak is csináltam. Tudom használni, ja, jó vagyok. Nem zavar. Jobban meg tudom magadat védeni, na. Ez egy szép nagy fa. Tedek szépen fát, kaptattam a vasba a támaszt. Mert a vasbalt egy könnyen kopik. Akár csak az, hogy a megüt engem egy zombi, mert nem ég el a ilyen napon. Úgyhogy fel tudom húzni magamat. Tudod, mit csinálj? Keressél birkát. Az egy dolog, amit még jelenleg nem láttam a közelben. De malasot azt már találtam. Én szépen megölök. 10 száp és malac. 2 ütés. Egy darab malacusi. Mivel ez nem akkora ház, azért nem tudom megcsinálni, amit elterveztem, de... Akkor el tudsz dobni nekem egy vágó izét. Itt legelsz már, te ember. Jó, ledobom. Hol vagy? Ők egy birka mellett, azt vagy, látlak. Látom a nevedet. Meg kell jegyeztem, hogy hol van a bir. I am not jumping master. Jó, megyek. De dobd le. Várjál, hol vagy? Nem látom a nevet, ott van. Repül, köszönöm. Repülj! Használatlan tudtad ide? Ó, megtaláltam a másodikat is, a barátjút. Van egy szürke izém, ad ide. Másik egyet adott, legalább túlélte. És nem kell túl vagyunk, megint lennék is. Nem, mint talán. Ez életem legrosszabb háza. Valamit úgy érzem, hogy nem vagy rá büszke.
Gondolkodsz, Gábor? Mi kell nekünk? Ó, szóval akkor 1 óra, mit tudom én mennyi idő után kiderült, hogy az 1 gigabyte az ennyire volt elegendő. Lehet, hogy most ki fogok lépni. 1 óra 27 perc, 31 másodperc, igen. Wow. Hát nekem még nem állt le. Elkidesz, most gyorsan feltöltöm. Csak öttel vetnem kell karaktert. Most ebbe belegondoltam azt, hogy ez meddig fog feltöltődni. Akkor kell nekünk egy olyan My Videos, upload, kell nekünk egy olyan, hogy ez, igen, köszönjük. Anyádat, hogy mindent kiütsz. Minden craft Bucket Edition. Második per #1 perv pöttike. Ezt úgy írják, hogy Véper. Nem érdekel. Akkor Vipur. Dupla B vagy csinálni? Ezt nem szoktam jegyezni. Itt egy lesz így. Dupla V. V pöttike 089. Title, igen. Description az lesz, hogy túli... Tudtam. Nem? Túli... És... normál... világban... egy... live... stream... Itt már van színezett üveg? Tökéletes. Mert akkor jó lenne fekete üveg. Na nézzük, uploading. Mennyit írtik ki becslésnek? Uploading. Nem jutottunk el még a becslésig. Oké. Érzem, hogy hosszú mindig nem lesz. Egy 100 megabájton. Giga meg a szalási internet. Oh my god. Gondolkodnom, hogy mit töröljek ki, az, hogy legyen 100 megabájton. 1000-nek hívják azt. Miért? Azt nem vagyok bent. Két birka! Peti. Nem fogok oda nézni, mert már találtam két birkát, meg almát. Annyi. Ez kérem szépen. 3 gigabyte, 604 megabyte. Hallod, adod kettőbe izét. Nekem is van 3. Nekem még bent vagy. Nekem is van 3 birkabőröm. Mi vagy nem értem a Minecraftból. Ne menj már el, te barany! 90 megabájton van a 3,70 gigabyte-ból. Ez a remek. 5 izét kaptam. Fehér gyapjút. Nekem van 2 félgyapjú és 1 szöken. Tudomásom szerint. Amúgy te közelről nézed a karakteremet? Van már 7. Közelről nézed, hogy messziről a karakteremet. Nem mikről se.
Annyira nem érdekel a karaktered. Oké. Gyere a faházba, csinálok ágyat. Oké. Ugye ezt most én nem veszem. Mit? Ezt a kis részt. Csak gyere vissza. Oké. Kedves te vagy, nem? Nem, hallod, nem. Tegyél be a kemencébe szenet, jó? Ezt nem tudod rádába. Akkor hozzá fel. Oké, megyek. Fehér ágyunk lesz. Úgyhogy nem tudok csinálni szürkét magamnak. Nem. Nem fenébe. Hallod, kitom a cseszet és engemet a szkeletünk 3 méterre lökött el. Hagyjál már meg, de most komolyan. És ezt nem hiszem, mindegy szkeleton egy nyilatból. Bob, be kell vetnem minden egyes parkour tudásomat. Lehet csak szimplán. Nem? De tökéletes. Ezért jutni. Normálisan. De várjunk. És valamit megnézek. Csak egyetlen egy dolgot. Nem működik. Akkor most képzelem leszek a fejre távolabbi. Most hogy alszok? Lebeg. Nem, a mindig levegök. Nézzük tryhard, az előbb mondjuk a maxról lementem 3 és fél, úgyhogy nem tudok halni. De, hallod? Bevált moszlányok, fél háp és a gondolt vált jelentenének. Na, elmegyek oda a szextől, így fittettem ide. Adjam abból valamit. Nem adott semmit. Most töltöm a jegycsatos bőrszet. Hogyan kell üveglapot csinálni? 6 darab már ahogy hiszem, várjál, megnézem. Mert fogalmas nincs, hogy tudom-e. Tudsz adni még üveglapot? Megnézek valamit. Üveglapot. Mármint üveget. Jó, tudom már, hogy kell. Rájöttél? Megvan. Sikerült 16-ot csinálni. Kidobtam a fát. Jó, megvan. Ott még lebegfa. Nem jó. Még kis felveszem. Apple. 2 Apple-t találtam. Azt ott hagytam. 3. Nem, ezt a fát én vettem ki. Még vagy bával, még itt ebből bele tudsz csinálni sebet, ezért most fel fogom használni.
az Apple érdekében. Három Apple. Na, nem is lett olyan rossz itt a hálószoba részleg. Kell neked fa. Nekem sincs ilyen túl sok, de tudok adni. Menj! Megpróbálok úgy feljutni, nem a izét használva. Fel parkorozni. Elvileg, oké. Akkor ez bepocsolt. Ez hát. Megtöltés van, hogy a vas kőkardonba beépítettem. Ha jól nem. Nyugodtan. Tapeti. Kérem szépen. Kell neked fa, ugye? Egyetlen egy darabom van. 28. Ezeket lekraftolom. Vagy nem. Mi ezt kapsz drón? Ez... Biztos, hogy csak 28 adod? Isten. Te széped az üveg, lehet rögtön. Ja, 64 meg 28, oké. Nézd meg a hálószoba részleget, az olyan szép. Peti. Nem eltűnt az ágy.